Sziasztok, én Baix vagyok. Kicsit már kitörtük itt a fát, én És Oliver vagyok. én az Eventers videó, ez most egy survival nap, és itt van velem Oliver. Most az ő karja. Hát az volt a baj, hogy már elkezdtünk építeni, csak valamiért leállt a felvétel, mert elfogyott a hely a gépen. De most itt tartottunk éppen, néhány fát craftoltunk, itt kivágtunk, de nem sok történt. Na, most mit csináljunk? Ez mi? Szerinted mi? Nem tudom, valami asztal. Aztán. Nem, kreatív. Ez milyen ház? Ó, látszik, hogy te nem survivor-ező. Miért? Hát, Milyen házat építsek, nem mondja. hát ez milyen ház? Ebben nem tudsz megélni. Épp ez a survival lényeg, hogy csórón építsed. És mehetnék át kreatívba, de... Ennyibe Nem, kerülne ilyen game módba. Vagy csak rányomsz az erre. Ja. És ott van, nem? Ez milyen magas, milyen nyomi lett ez a ház, bármint, te nem tudsz egy rohadt házat csinálni. De a Dáviddal csaltatok. Mi? Mennyi fát vágtatok ki? Hát az elején tudom mennyit. Honnan lehet világító cuccot? Megint nem láttatok, ami világít, honnan lehet valami világító szart szerezni. Hogy kell de hát az nem is lehet világító cuccot szerezni. Mit? Hát van izzókövet, vagy redstone lámpát, honnan szívből szerez. Tényleg redstone-t a túlélőbe hol lehet szerezni? Hát a bányában. Ja, tényleg. Az a baj, ez pont egy És olyan... ahhoz be kell rakni egy sárga festéket, és ott van az a redstone-os. Tudod, ami kell, amiben craftolod azt a... Tudod? Sárga festéket pedig sárga bárányból szerzel. De hogyan ásol, hogy fogsz kijönni? Szerinted? Facsákival nyomatjuk. Úristen, Nem sokára kő is lesz. ez kő. Kőcsákány, mondom. A rohadt koszos földdel visszaépítem. Na, azt a követ. Aj! Kicsit fáradt vagyok, már egy késő van. Tücskök ciripelnek. Hol volt az a cucc? És hol még? Fire. Most minek kell? Most nem craftolsz kőcsákát? De hát ahhoz kell fa. És van nálad 2 darab. Az nagyon kevés. Nekem a chestet kell craftolni. De most nem kőcsákát? De majd utána azt. Istenem. Jaj. Itt kéne lenni a bányának, hogy belemegyünk abba a helybe. Jó, ezt hagyjuk. Ahhoz majd valami arany kell. Tehát az honnan szerzünk. Valahol valami jó zene van, hallod? Valahol megy van buli. Ja, valami buli van már, én meg. Hol szakadt? Azt tudom, hogy hol szakadt. Húzzam fel a redőt. Ott az Eventers irodában vagyunk egyébként. Hozzám is nem megy. Húzzam már föl. Nem? Ki kíváncsi előzök? Nagyon jó. Úristen, gyerek. Mindjárt széttörik a redő. Bevertem fel. Akkor te fizeted az Eventersnek. De jó zene megy. Kis lagzimulatós. Ja.
Hú, biztos esküvő van. De utálok craftolni. Úristen, mindjárt elalszok. Nem már ilyenkor nem. Elhoztad a tagodat? Igen. Mi? Aha. Már hogy így. Ezt most kiírjunk oda a videó alá. Mi? Ezt most kiírjuk. Jó, nem szoktam. Kő. Figyelj, most mondok egy viccet. Megkérdezek a Maricka Ez nem lesz vicces, tudom, hogy nem. tanártól, hogy Ne, de nem videóban, ne ilyet. Hát de. De mit videóban mondasz ilyen de gusztustalan várjál, azt mondja, hogy vicceket? nem, most órán De volt. ez gusztustalan. Kívánszka kérni. Csak akkor, hogyha mondasz 3 kőfajtát. Kő, szürke kő, Mórickának, szarni kő. De ilyeneket miért videóba közölsz? Hát, Nem mert én bírod ezt a ki? Gergely Petitől tanultam. Komolyan? Mikor mondta az a Gergely úrfé? Hát amikor szülinapod volt. Aj, nem már. Hát de. Ez már milyen régen volt. Amis ez buli volt, nem szülinap. Születésnap. Hogy fölengettünk egy lupit. Aj, most tudom. Séliumot szívtunk. A Gergely mondta ezt a hülye viccet. Ja. Mikor? Hát a szülinapod. Gergely ilyen nagy humorista, ezt tudnotok kell. Idézőjelben rosszal De nem viccei vannak. Gergely, hanem Peti. Mindig Gergelynek hívjuk. A Gergely Peti, de annyira hülye viccei vannak, hogy ez már... De Mit csinál a kacsa, hogyha beugrik a tóval? Úszik. Szarik. Mert annyira béna. De miért szari? Nem tudom, meg hülye. De most én is elég. Ilyen vicceket kitalálni. Ezt most nem láttátok. Kő. Kő. Ne! Mi van? Miért bányászni? Megyek azt itt. Elmegyek bányászni. Van aranyra. De az mire jó tényleg? Fűbe való félreség, nem? Igen, Kéne szén. kiégetem a fát. És akkor... Fákja. De ahhoz de kell szén. éhes vagyok, hogy lehet itt kaját szedni. Nem vagyok Survivoros, segíts, hogy lehet kaját. Én sem tudom. Ja, meg kell venni állatot. Ja, azt tudom, csak hogy hol a szidbe van itt egy rohadt állat. Hát menj át oda a szigetre. Nincsen állat. Egyedül mi vagyunk itt állat. Jó, nincsen állat, akkor most csalni fogunk, ezt ne. Ezt nem láttátok. Ezt nem láttátok. Mit kell most csinálnunk? Állatot ölni. Ezt is craftolnom kell egy furnancet. Hogy kell furnancet craftolni? Ja, eltaláltam elsőre. Ezt mindenki tudta. Tudod, milyen régen craftoltam én már? Régen ilyen nagy craftos voltam. Ja, még akkor ügyködtet ki, hogy kell kart craftolni, meg íjat. Igazából meg lehet nézni egy oldalon. És minek craftoltam? Ó, de hülye Mit vagyok. craftoltál? Kicraftoltam az összeset. Te ilyen béna craftos vagy. Beteg vagyok. Beteg vagy, igen, szerintem is. Ezt az kedves. De ez a fa mindig újra terem? Már Dehogy is. 20-szor kiütötted ott azt a fát. Nem? Nem. Szerintem igen. De te állandóan csak fát vágsz, ez milyen unalmas. Mert ez a survival eleje. Mi van? Sóder? És akkor kova kőkő. Ja. Ilyen nincs. Nem bízz bányászni.
már van shoulder. Mire kellett? Parketta. Na, ennek a Survivornek több része lesz, csak azért mondom. Ja. Szerintem ennyi is volt az első. Dehogy is, Oliver. Hát miért? Szórakozol itt van. Szerintem már hány perce megy a vidi? Alig megy még. Alig megy, ja. Jaj már. Na. Szépen kiköftölni. Mi? Azért, mert nem bírod tovább. Én nem. De hogy vagy ennyire fáradt? Nem, reggel tudod milyen korán keltem, hogy már vártalak, már azt hittem, hogy itt vagy nálunk. Az Eventers. Igen. Ez de jó csak. Semmi értelme ilyen rövidet videóz. Mi? Hát de rohadt fáradt. 28 óta videó, 20 perc videó. Csak fél órás videót. Mindegy. És még megvárom, még kiég. Csinálunk fákját, és utána a következő rész. Honnan szereztél szént? Úristen, Oliver, most égetik. Így lehet szerezni szént. Úristen, ezt se tudtad, és Ezt én én vagyok nem a rossz is tudtam. survival-os. Hát mondom, te kraftosba vagy rossz, én meg kemencélésbe. Na, Azt én még nem is tudtam, hogy így lehet. te béna vagy. Na, fasz én. Ne beszélj csúnyán. Mi a fasz én ellentéte? Na, ezt most nem mondom el inkább. Én fa. Nehogy is. Kész a fákja. Nem tudsz kraftolni. Ilyen nincs. 28. Na, A szép darab. szép. Hát. És ez a survivalünk ennyi volt. Ez az első rész. Igen, a következő részben látható lesz, hogy hogy craftolunk Jamie-t. Mert a Jamie. következő részben már Jamie-t is szerzünk. Talán. Talán. De ez a videó most ennyi volt. Sziasztok! Sziasztok. Sziasztok.